Május. Rózsálló reggel. Remény, ígéret harmat. A szélbe fütyörészem a hajnalos vigalmat. Kószálni jött ma kedvem, apostolok lovára kapok, s vaktában érek, egy messzi kis tanyára. A kakas még az ólban pitymallatot rikongat, az égbe fúrt pacsirta, fittyet hány éji gondnak, dalától messzerebben, bimbóról bánat szender. A ház előtti kertben a kis patkán egy ember. Apokaliptikus, vad formája és nézése, a fél szemére vak és helyén gödör van vésve. Haja nyiratlan, félősz, bozontos, mint szakálla, bakancsa és kabátja dróttal van összezárva. A reggelt ráköszöntöm, mert testvérmód kíváncsi vagyok sorsára, s kérdem, mi jót csinálgat bácsi? Zord bömbölő beszéde minden zugot betölt. Vadócba rózsátoltok, hogy szebb legyen a föld. Nagy kert. És amerre nézek, száz rózsa rózsa hátán, ráfutva fára, falra, ribiszkén ül, salátán, vad összevisszaságban befonva minden ösvény, s bimbó bomol belőlük, özönnel egy sefösvény. Közöttük ül, szemezget a félszent, félig őrült, s beszélni kezd, lemecve egy vadhajtást a tőrül. Az élet mosolyogva száguldott hajnalhintón, harmatja csókja égett minden új ember bimbón, s diplomaták, bitangok, 5 évig kaszabolták ágyékok szép vetését. A földet letarolták, fiam, szemem kilőtték, s mit elrontottak ők, vadócba rózsát oltok, hogy szebb legyen a föld. Most konferenciáznak a nagy szélhámosok, hogy csírában megöljék, mi újra él, mozog, s míg lakomákon dőzsöl, ki milliókat ölt, vadócba rózsát oltok, hogy szebb legyen a föld. Testvéri szánalomból, a szívem rádoromból, bátyám, én lelket oltok az evangéliumból. Midőn kobzom, jóságos zenéje verset költ, vadócba rózsát oltok, hogy szebb legyen a föld.